Lejössz úszni a partra? Hát persze. Menjünk! Hé, ez nem is a tengerpart. Nem mondtam, hogy az. Nyugi, nem lesz semmi baj. Ja, persze. Tényleg, mi van azon a táblán? Nem tudom. Viágy, azaz, bemerd. Nem tudom. Egy ember! Látom! Ne féljetek, nem eszlek meg titeket, mert én csak az őr vagyok. Mindig mindenki megijed tőlem. Ezt fogadjátok el, mert megijesztettelek titeket. Köszönjük! Végre elment. Szerinted mi lehet ez? Nem tudom. Tudtam, hogy ez lesz a vége. Honnan? Hát, hogy vége van a történetnek. Vége.